Pesten rendszeresen van havonta egyszer egy úgynevezett Szema este, amikor valamilyen témát körbejárunk. Ma az oktatás lesz a téma, engem Ungár Klárának hívnak, és én ahogy elmondtam ezt a mondatot, én majd szépen beülök a közönség soraiba. Dr. Simon Mária pedagógus fogja a beszélgetést moderálni, és 2 szakértőnket fogja kérdezni, Trencsényi László urat és Szüdi János urat. Én természetesen az uraknak kérdéseket fel fogok tenni, de tényleg azt kérjük, hogyha bárkinek közben mondani való kérdése, vitatkozni valóban, nyugodtan kérdezni. Azt mondja, igen, főleg egy Parrag nevű pancser, hogy túl sok a diplomás Magyarországon. Pláne andragógusból van sok, ugye? Azt szeretném mondani, hogy irgalmatlanul kevés a diplomás a magyar gazdaságban, közéletben az európai összehasonlításokhoz képest, és irgalmatlanul kevés ahhoz a normához képest, amit Magyarország, mint az Európai Unió tagja, bevállalt 2020-ra. Tehát nem igaz, hogy túltermelés van, és nem igaz, hogy haszontalanok a diplomák. A munkanélküliségről szóló statisztikák rendre azt mutatják ki, hogy a minél magasabb iskolázottsága van egy munkavállalónak, annál nagyobb az esélye annak, hogy munkát kap. Nézzük, mit jelent a rend. A rend azt jelenti, hogy az állam magához ragadta a közoktatást szőröstől bőröstől. Szabályoz. Ez rendben van, minden állam szabályoz. Utána szervez. Elvette az önkormányzatoktól az oktatás szervezését, az állam mondja meg, hogy hol lehet iskola, és most értem ez alatt a kollégiumot, és nem mondom végig az összes többi intézményt, tehát hol lehet intézmény, milyen intézmény legyen, mit csinálhat ez az intézmény, mit oktathat ez az intézmény, miből oktathat ez az intézmény, és ki oktathat az intézményben, csak ennyi. Az állam engedélyez, ez azt jelenti, hogy nem lehet, nem állami, tehát úgynevezett magániskola, csak ha az állam ezt jónak tartja.